Hello, sziasztok, én Gabarka vagyok, és ma egy redstone tutoriállal készültem, amiben egy ilyen dupla ö, vasajtós rendszert szeretnék nektek bemutatni, és akkor lássuk is. Meghúzom a kart, kinyílik, és ennek a pressure plate-nek mondjuk nincsen értelme, de hát nem tudom, most oda kellett raknom. No, el is veszem. Na, de ugye, hogyha ezt nem akarjuk így nyitva hagyni, vagyis nyitva kell hagyni, mert hogyha bezárjuk, akkor nem tudunk már kijönni. De én még egyszer így gondolkodtam, és ide is raktam két vasajtót, és itt ez már gombbal nyílik, és itt be tudunk jönni a házba, és itt is ugyanúgy kibírunk menni. És persze, hogyha kimegyünk a házból, automatikusan becsukjuk. Akkor én elő is veszem a szükséges dolgokat. Nekem kelleni fog valamilyen építőanyag, tetszőleges építőanyag, én követ használok. Kell hozzá redstone repeater, két vasajtó, és nagyjából ennyi. Kicsit ide arrébb megyek, így. Na, és ugye ide lerakok két vasajtót, ide egyből akármilyen tetszőleges blokkot, és a blokk mögé egy repeatert, így. Ebből kivezetünk egy jelet, és itt egyből már elkezdjük vezetni a föld alá. Ott elássunk egy darabig, ugyanezt megcsináljuk a másik oldalon. Oké, ezt a két jelet összekötjük, és ajánlott úgy megcsinálni, hogy ne kell jelhosszabbítás ez a két jelhez. Én most megpróbáltam úgy megcsinálni, hogy ne kelljen, szerintem sikerült. És akkor ezt a jelet elvezetjük, nézem, hogy hol vagyok. Oké, kicsit még arrébb, ide így, és innen már kelleni fog, mondjuk, igen, itt lesz, akkor ide lerakok követ, és nézzük meg, hogy aktiválódik. Oké. Azt oda kötjük, és levezetjük. Mondjuk ide még egy repeatert azért berakok. Oké. És ezt simán így lefedjük. Mindjárt mutatom, hogy hogyan lehet eltüntetni a redstone-ozást. Ennyi. És amit mutattam ott, ugyanúgy húzunk egy folyósót, és akkor így ide építjük a házat. És akkor nézzük is, hogy működik-e. Elfedem. És igen, működik. Hát igen, ennyi lenne mára. Suboljatok a csatornára, de hát még kezdők vagyunk. Nem régen raktunk fel egy videót, egy ilyen live-osat. Ott elég jót szórakoztunk. Hát igen, ennyi lenne mára. Sziasztok!